Sziasztok, én Marian vagyok. Most egy húslevest fogok elkészíteni, töltött rántott hússal és hagymás tört krumplival. A húsleveshez már most én hajnalba keltem, hogy most 5:30 van, és megpucolom a zöldségeket. Itt bármilyen zöldséget tehetsz a húslevesbe, amit szerettek, de ugye a káposzta, a kelkáposzta, a karfiol, a karalábi, a kelbimbó, ezek édesíteni fogják a húslevest. Én most csak sárgarépát, zellert, fehérrépát fogok beletenni a levesbe, de nagyon szeretjük mi is benne a karfiolt, a kelbimbót és a kelkáposztából is egy darabot. Itt megpucolom ilyen gyors hámozóval, és én így nagyobb darabokra szoktam vágni. A zellertnek a zöldjéből is fogok beletenni majd. Az is nagyon finom bele, nekem nagyon szeretik a gyerekek a levesbe. Amikor minden zöldséget megpucoltál, akkor a zöldségeken kívül én még teszek bele fokhagymát, vöröshagymát, és mást igazából nem teszek bele. Itt megmostam már a zöldségeket. Most egy kisebb húslevest fogok feltenni, de ez is egy olyan 5-6 órát biztos, hogy fent lesz. Én szeretem, hogyha a húsleves minél tovább van a takaréklángon, épp mikor még csak gyöngyözik a levesed, az a legjobb, és minél tovább főzöd a húsleves, az annál finomabb lesz, és annál jótékonyabb a hatása a testedre. Ugye akkor jön ki a csontokból, a porcokból minden olyan dolog már kifő, ami ugye nekünk nagyon jó az izületekre és a bőrre, ugye a természetes kollagén forrás. Itt ilyen kis fűszertartóba, vagy ilyen kis, én ebbe szoktam beletenni a fokhagymát, és ezt így fogom beletenni majd a levesbe, mert akkor így nem fog elkeveredni, eltűnni benne a fokhagyma, és nekem a gyerekek nagyon-nagyon szeretik, és én ebbe a kis tárolóba szeretem főzni, mert akkor az összes meg lesz a levesbe. Nagyon szeretjük a cseresznyepaprikát, én ezt a fagyasztóból vettem ki, szoktam lefagyasztani, és ilyenkor csak beleteszem ide ebbe a kis tárolóba, nem fog szétmenni, hogyha egész éjszaka főzöm a levest, akkor is a cseresznyepaprikám mindig egészben marad, nem kell attól félni, hogy csípős lesz a lé, mert nem megy szét. Itt a fűszerkeveréket teszem bele, amit saját magam készítettem és szállítottam, és én kevertem össze ebbe a fűszerkeverékbe. Többféle zöld fűszer van, mint például rozmaring, majoranna, tárkony, lescsán, kakukkfű, zsája, borsikafű és turboja, és ebbe szoktam még beletenni színes borsót és babérlevelet. A leves csontot és az ilyen velős csontokat ugye oda tettem az edény aljára, és hideg vízzel felöntöm a levest, és beletettem a zöldségeket, beletettem azt a kis fűszertartót, ugye abban van a kis fokhagymánk, a csilipaprikánk és a leves zöldség, ugye a zellernek a zöldje. Itt erdélyi sóval beletettem egy 2-3 evőkanállal a levesbe, és fogok még beletenni őrölt fekete borsót és kömény, őrölt kömény. Még a tetejére szórok, és utána már igazából a levessel semmi dolgunk nincs, csak itt hagyjuk egy jó 6 óra hosszát főni alacsony lángon, takarékon. Utána elkészítjük a tölteni való húsinkat. Itt mangalica húsiból fogok dolgozni, ez karaj húsi. Ugye a mangalicának azért kicsit kisebb, így a karaj szeretek, ezért én így hosszába vágom el, így tudom talán a legnagyobb szeretet
kihozni a húsiból, és amikor fölvágtam a szeleteket, akkor ki fogom kloffolni, és nagyon szép ez a húsi. Ezt a részét itt beszoktam egy picit vágni, hogy ne ráncsa össze a húst, és igazából látjátok, hogy nem sok szelet lett, de ez teljesen jó lesz, mert a töltött húsit majd fogjátok látni, hogy félbe fogom vágni, és nagyon-nagyon kiadós, nagyon-nagyon laktatós ezzel a töltelékkel, úgyhogy nekünk bőven elég szokott lenni ez a mennyiség. Szépen mindegyiket így kikloffolom, és amikor ez megtörtént, akkor utána besózom a húsikat, és egy picit állni hagyom, de addig meg fogjuk csinálni a töltelékünket. Nekem a gyerekek ezt nagyon szeretik, ezt a töltött rántott húst. Nagyon-nagyon finom és ízletes, többféle töltelékkel készítheted, tényleg amit szerettek, uborkával is, nagyon-nagyon finom. Mi nálunk a nagy kedvenc, ez a magyaros töltelékkel töltött, rántott húsi. És ameddig ugye a húsi szeleteket picit besózzuk, mind a két oldalát, állni hagyjuk, addig elkészítjük a tölteléket. Ez házi mangalica kolbász, ez már fel volt nekem szelve, ez egy picikét még darabolom, és hozzá teszek purihagymát, és fogok belevágni még pici ilyen lilahagymát is. A tojás és a sajt az összetartja, a tejföl egy kicsit krémesíti a töltelékünket, és nagyon finom, tehettek még bele fokhagymát is, hogyha szeretitek, még amit mondtam is, savanyú uborkával is nagyon-nagyon finom, és tényleg azt tegyétek bele, amit ti szívesen megesztek, és nem kell tőle félni, mert nem fog kijönni, ugye a sajt és a tojás összetartja, és nem fog kifogyni nálunk sütés közben. Itt belereszelem a sajtot, benne van már a tejföl, a házi kolbász, a hagyma, akár zöld fűszereket is tehettek bele, tényleg nagyon-nagyon sokféleképpen lehet ezt variálni. Mikor jó össze van dolgozva a töltelék, itt még azért én látom, hogy egy kis kolbász még kíván, nagyon-nagyon finom, amikor a kolbásznak a zsírja ugye úgy kisül a sütés közben, és ez is úgy szaftosítja az egész töltelékünket. És majd fogom azt is mutatni, hogy hogyan tudjátok ugye betölteni a hús szeleteket. Nem használok semmiféle fogpiszkálót, amivel megszúrnám a húsit, mert teljesen jól összefogja a töltelék, és nem szükséges. Itt közben előkészítettem a panírozáshoz szükséges tojást, lisztet és a morzsát, és itt mutatni fogom, hogy hogyan töltjük be a húsikat. Itt van a hússzeletünk, és amennyit úgy tudtok, beleteszitek, és csak így ráhajtjátok, és szépen megforgatjátok a lisztben, utána a tojásban, utána jöhet a zsemlemorzsa, még egyszer beletesszük ugye akkor a tojásba, morzsába, dupla panírozás lesz, mert igazából ez az, ami segít abban, hogy bemaradjon a töltelék. Ezt itt szépen betöltögetjük a húsikat, és mindegyiket dupla panírozással szépen bepanírozzuk. Utána nem kell megijedni, hogyha megmarad a töltelék,
mindent én is felszoktam használni, mindent is. A töltelékhez hozzá fogom tenni a maradék morzsát, maradék tojást, és egy pici lisztet, és akkor pici kis fasírtokat készítek belőle, nekem ezt is imádják a gyerekek, és nagyon-nagyon finom, és jó ízű lesz. És akkor így minden fel lesz használva. Mutatni fogom a sütést is, hogy hogyan tudjátok ezt sütni. Nagyon-nagyon sokan félnek tőle a töltött rántott hústól, hogy kifolyik a töltelék, vagy hogy tényleg szétnyílnak ezek a kis hússzeletek, amit egymásra hajtottunk, de semmi baj nem lesz vele. Lényeg, hogy sok zsírba kell sütni, de mutatok mindent. Itt közben mutatom, hogy ilyen legyen az állaga, amikor csináljátok a maradék töltelékből a kis fasírtokat. Én ehhez hozzátettem ugye a pici morzsát, pici tojást, ami maradt, és abból készítjük most ezeket a fasírtokat. Azt is egy picit még beleraktam ebbe a morzsába, és utána fogom nektek mutatni a sütést. Isteni finom illata van, amikor sütitek ezt a töltött rántott húst, és érzitek, amikor már a kolbász és a lila hagyma sül, nagyon-nagyon finom és jó illat lesz. Amikor kész vannak ezek a fasírtok, akkor ugye elpakoltam mindent, és közben, ameddig a zsírt feltettem melegedni, itt üvegesre dinszteltem a hagymát, itt ugye a húsi levesünk föl, itt látjátok, hogy nem nagyon kell vele semmit csinálni, ez gyönyörűen elkészül ott magába, itt pedig a hagymát megdinsztelem. Ez lesz a hagymás krumplinknak az alapja. Picit megsózom, jobban kijönnek az ízek, és ha ez kész, akkor én nagyon picit felszoktam önteni vízzel, hogy biztos puha legyen, és csak utána teszem hozzá a áttört krumplit. Nekem ezt nagyon-nagyon szeretik a gyerekek, ezt a hagymás krumplit. Én szeretem, hogyha nagyobb darabokban van a krumpli, de a kisfiam kérésére tört krumplit kért, és most azért is töröm így teljesen össze, és úgy fogom a hagymára rátenni. Krumplinyomóval fogjuk összetörni majd a krumplit. És fogunk majd még készíteni egy nagyon finom salátát hozzá még, mert én a töltött rántott húsit salátával fogom enni, a többiek pedig hagymás krumplival, még pluszban. Ugye itt látjátok már, hogy kezd ilyen pirulni már, itt felöntöttem vízzel, mikor elfor az összes lé, az összes víz, akkor mehet rá a burgonya, amit mutatok, hogy hogyan töröm össze. Amikor vízben felteszitek a krumplit, épp annyi vízben tegyétek fel főni, pici sóval, hogy épp hogy ellepje, én ezt a vizet rajta szoktam hagyni, mert sokkal-sokkal jobb íze lesz, és szaftosabb lesz a krumplitok. Itt látjátok, hogy így összetörtem, és szinte fel is veszi azt a vízmennyiséget, amit ugye rajta hagytam. Itt most ráteszem a hagymára, és mindenféleképp ugye kóstoljátok, de én szoktam itt még rátenni egy pici sót, pici fekete borsót, mi nagyon szeretjük, hogyha borsos, és fogok még hozzátenni egy nagyon pici vajat, ezek mind-mind lágyítják, krémesítik a krumplit, és akkor szépen itt átkevergetve megkóstoljátok, és addig tegyétek rá a sót és a borsot, ameddig úgy gondoljátok, hogy jó, itt bele fog kerülni a vaj, itt szépen ezzel még átkeverjük, hogy elolvadjon a vaj, és összességében kész is a hagymás tört krumplink. Nagyon finom, kóstoljátok meg, és tényleg
nagyon finom a töltött rántott hús mellé. Itt közben látjátok, hogy feltettem a zsírt melegedni. Ez mangalica zsír. Én csak azt használom, nem használok olajat a sütéshez, csak zsírban sütök mindent. Amikor már elég meleg a zsírod, akkor mehetnek bele a húsik. Itt egy picit eligazítom, hogy a negyedik is azért beférjem, és akkor látni fogjátok, itt igaz, hogy kicsit fel lesz gyorsítva, de fogom mutatni, hogy fognak sülni. Nem kell forgatni folyamatosan. Az egyik oldalát, amikor megsütöd, átfordítod, és figyeled, hogy szép színe legyen a rántott húsidnak, nem kell sokáig sütni. Tényleg, amikor már színt kap a panír, akkor már jók is a húsik. Itt láttátok, hogy egy nagyon picit ott volt a töltelék, de nem fog kijönni belőle, csak egy nagyon picit a sajtot megmutatta magát, de látjátok, hogy ilyen színe legyen az egyik oldalának, akkor megfordítottam, és a másik oldalát ugyanerre a színre sütjük. Itt egy picit gyorsítva van már a videó, én közepes lángon sütöttem a húsit, de a végén, amikor már megéreztem a tölteléknek az illatát, akkor egy picit magasabb rángra tettem rá, hogy színt kapjon a morzsánk, színt kapjon a húsi, és hamarabb megsüljön, mert akkor már elég időt bent volt a zsírban, tehát a hús is biztos megpuhult, és csak még akartam, hogy egy picikét szebb színe legyen a húsinak. Itt azért figyelem, hogy sülnek, de látjátok, hogy gyönyörűen egybe marad, és nem jön ki belőle semmi. Ha egy nagyon picit valahol nem úgy takarta be a hússzelet, a tölteléket, akkor előfordul, hogy egy picikét a sajt ugye kifolyik, de akkor se fog szétmenni a húsitok, ettől nem kell félni. Ott látjátok, hogy nekem az egyiknél egy picikét mutatkozik, hogy ott bújik kifelé a sajt, de előfordul az ilyen, nem kell tőle megijedni, nem fog azért kijönni az egész töltelék, és tényleg majd érezni fogjátok, amikor sütitek, hogy annak a kolbásznak és a hagymának az a nagyon-nagyon finom illata, ahogy jön ki a húsiból. Itt közben már raktam bele a kis fasírtokat, annak se kell sok, megsütitek, amikor szép színe van, akkor már lehet kivenni. Itt látjátok, hogy azért még ez nem az a szín, amit mi szeretnénk, de még egy picit ilyenkor maradhat. Én szeretem, hogyha egy picikét olyan sötétebb a színe a morzsának és a húsinak, tehát közben elkészítjük, amíg sül ez a kis fasírtok, kis húspogácsák, vagy minek hívjam, mert nem a maradék töltelékből van csak elkészítve. Addig elkészítjük a salátákat, aminek az alapja a lilahagyma, a paradicsom, újhagymát is tettem bele, illetve az uborka, és összevágsz mindent, nagyon-nagyon finom, pici sót kell rá tenni, és ami a legfinomabb rajta, az oregánó. Próbáljátok ki, isteni finom, amikor a paradicsom levet enged, és rajta van az oregánó, nem szoktam semmi mást rátenni, nagyon finom, és tényleg teljesen feldobja az ételeket egy ilyen finom, friss saláta. Amikor mindent összevágtál, egy picit megsózod, jól átkevered, és jöhet rá a zöld fűszer, az oregánó, azzal is jól átkevered, és egy picit hagyd állni, és a sótól és a paradicsom levétől majd levet fog engedni, és tényleg nagyon finom lesz. A töltött rántott húsi mellé, nekem a gyerekek is nagyon megszokták, nagyon szeretik, és imádják, hogyha a tányérjuk színes, és van minden a tányéron, ugye fontos a színek jótékony hatása is, ugye a zöldségek ugye nagyon-nagyon jók a rostban való táplálkozás miatt is, a gyomornak, és tényleg finomak nagyon.
Mikor jól átkeverted, akkor el is készült, kész van a töltött húsink, és itt mutatom nektek, hogy milyen lesz, amikor félbe vágjuk a húsinkat. Sokkal szebb a tálalásnál, viszont ezt mindig akkor vágjátok el, amikor már egy picit kihűlt, hogy ne folyjon ki a töltelék. És itt el is készült a töltött rántott húsi, saláta és a hagymás krumpling. Közben itt én a levesből ilyen szűrőkanál segítségével kiszoktam venni a répát, a húst és a kis fűszerkosarat, és a tálalásnál én úgy szerettem, hogy alulra teszem a tésztát, ráteszem a répát, a zöldségeket, a húsit, és utána rászedem a levet. Ha szeretnéd, leszűrheted, de nem fontos. Én nem is szoktam a húsleves főzésénél se szedni a habot, mert ha a takarékon épp hogy csak gyöngyözik a levesed, akkor gyönyörűen el is fől ez a hab, és nem szükséges. Itt látjátok majd, hogy teszem rá a levet, nem fogok rá tenni sokat, mindig csak annyit szoktam, amennyit épp hogy megeszünk, és utána a többit, meg akkor visszarakom a zöldségeket, a húsikat a levesbe, és úgy szoktam betenni a hűtőbe tészta nélkül. Jó étvágyat hozzá, nagyon finom, készítsétek el, és ha tetszett a videó, akkor osszátok meg. Várlak szeretettel a csatornán. Köszönöm, hogy itt